Szóval szeretettel köszöntök én is mindenkit, Kubinyi Emese vagyok, és nagyon köszönöm ezt a felkérést Juditnak. Én képviselem most itt majd a szépészeti vonalat igazából, és hát amiatt, mert gyakorlatilag ezzel foglalkoztam egész életemben. Tehát valamikor én az eredeti végzettségem szerint pedagógusnak készültem, aztán egy nagyon hirtelen kanyarral végül is kézápoló, műkörömépítő és testkozmetikus lettem. Kéz- és lábápoló, műkörömépítő és testkozmetikus lettem, és hát ezen a pályán vagyok azóta is. Most már több mint 10 éve oktatok, és most szeretném elmondani, mindjárt ugye rossz hírrel kell kezdeni, hogy ugye nekem most éppen jelenleg is egy tanfolyamom lenne Kecskeméten, de szabadnapot kaptak a hallgatóink, és most itt vagyok. De az ember nem tud kibújni a bőréből, úgyhogy készültünk egy teszttel. Tehát aki most itt van, mindenki nagyon jól figyeljen, mert a végén majd egy tesztet ki kell tölteni abból, amit én most el fogok mondani. Sajnos. Viszont nem fogjuk osztályozni, de fantasztikus nyereményeket lehet vele szerezni, mert ki fogjuk majd sorsolni. Itt van a hátam mögött, itt mutogat a Judit, hogy hát vannak különböző termékek, a lamidárukrém és a rifály, tehát hogy egy csomó minden van, amit majd a helyesen kitöltők között ki fogunk sorsolni. Sajnos annyi ajándékunk nincs, hogy mindenkinek jusson, és azért azt elárulom előre, hogy nem rettenetesen bonyolultak a kérdések, mert nem akartam nagyon kiszúrni senkivel, de gondoltuk, hogy akkor most egy ilyen kis játékkal meglepünk mindenkit, hogy lehet jegyzetelni. Még most nem. Tehát akkor nagyjából ennyi, és hát a Dunújvárosi Egyetemre úgy kerültem, hogy a szépészeti ágazatnak eddig nem volt szakoktató képzése. Tehát azok a kolléganők, akik eddig diplomát szereztek, tehát diplomás szakoktatók, azok elmentek a műszaki szakoktató képzésre, és akkor így diplomás szakoktatóként oktatnak, de én nem éreztem magamban az erőt, hogy matematikát tanuljak az egyetemen, így aztán én ezt eddig kihagytam. És most, hogy a szépészeti ágazatnak is van szakoktató képzés, hát úgy gondoltam, hogy még a nyugdíjig belefér, és akkor gyorsan én is elvégzem. És akkor így nekem hál' Istennek nem matematikát, hanem biológiát, meg anatómiát kell tanulni, és ez nekem egy kicsit testhez állóbb, mint a másik. Úgyhogy így kapcsolódik az egyetem. Én hát igazából ezen kívül is nagyon sok mindennel foglalkozom, ezt most nem fogom felolvasni, majd alkalmasint, hogyha éppen oda jutunk, inkább akkor erről beszélnék. Én júniusban kerültem ide, tehát június 1-én csatlakoztam a Lifeformhoz, és akkor ott a másik előadókban voltunk, ott abban a nagyokban, és onnan hátulról valahonnan a hátsó sorokból néztem az előadókat, és aztán most itt vagyok. Igen, én fogok lapozni. Jó, igen. Ezt elnyomom. Jó, oké. És ott látom előtted, igen. Jó, oké, jó. Nagyon nehéz dolgom nincsen, itt a hátam mögött ugye látszik az előadásomnak a témája, amikor Judittal arról beszéltünk, hogy a szépészeti vonalról, meg a szépségápolásról kéne beszélni, és 3 termékről ezzel kapcsolatban, akkor így eszembe jutott ennek a 3 testőrnek a képe, és készítettem ezt a képet, hogy mostantól akkor mindenkinek lehet saját 3 testőre, aki vigyázza az egészségét, külső-belső szépségét, és így lett ez a címe, ez az alcíme gyakorlatilag ennek az előadásnak. Hálásan köszönöm az előző előadónak a felvezetést, mert gyakorlatilag, hogyha jól figyeltetek eddig, akkor nagyjából azért elég sok minden elhangzott, mert ugye én is ezzel szeretném kezdeni, hogy a bőrápolás ugye az nem csak kívül, hanem belül is történik, mert ahhoz, hogy szép és egészséges legyen a bőrünk, ahhoz az is szükséges, hogy belül minden rendben legyen. Na most nyilván a bőrünk állapotával azért nap mint nap szembesülünk, tükörben nézünk, látjuk kezünket, lábunkat, látjuk, hogy milyen állapotban van a bőrünk. A belső szerveinkről ugyanezt nem tudjuk elmondani, tehát azt azért úgy nem nézegetjük minden nap.
pedig az is tanulságos lenne. És mivel nagyon-nagyon fontos, hogy ott belül is minden rendben legyen ahhoz, hogy a bőrünk egészséges és szép és ragyogó legyen, ezért először azzal szeretnék én is foglalkozni, hogy belülről mit tehetünk magunkért. Ugye itt látszik, felsoroltam, hogy nagyon-nagyon fontos a megfelelő táplálkozás, a megfelelő pihenés, mozgás és a különböző étrendkiegészítők. Ugye hát mindenki próbál arra odafigyelni, hogy lehetőleg egészségesen táplálkozzon. A pihenésről, hát mindannyian tudjuk, hogy sokkal többet kéne aludni, mint amennyit alszunk, azt hiszem, ebben egyetértünk. Tehát, hogy ebből mindig vannak lemaradások, de nagyon-nagyon fontos, mert a szervezetnek szüksége van arra az állapotra, arra a nyugalmi állapotra, amikor be tudnak indulni a regenerációs folyamatok. A mozgás ugyanilyen nagyon fontos, erről szerintem nem kell túl sokat beszélnem, tehát hogy legalább a napi rendszeres séta, a napi mozgás, nyilván a sport az már egy más tevékenység, de akkor is, hogyha az ember már hosszabb ideje fiatal, azért a napi rendszeres mozgás hozzá kell, hogy tartozzon az életéhez. Jó, és akkor ugye az étrendkiegészítők, amivel kapcsolatban hát muszáj, mert szükségünk van rá, mert sajnos most már csak a táplálkozással és csak a táplálkozással bevitt vitaminokkal nem tudjuk biztosítani azt a vitamin mennyiséget és azt a szükséges tápanyagot a szervezetünknek, amire szüksége van, ezért szükségünk van étrendkiegészítőkre is. Az első termék, amivel én kezdeni szeretném, az a Laminine. Erről nagyon sokat nem fogok beszélni, mert úgy gondolom, hogy azért mindenki ismeri. Ki az, aki itt a teremben még nem szeret Laminine-t? Kezeket föl, bátran. Nyugodtan, mert nem látom. 1, 2, 3, 4. A többiek mind ismerik. Jó, ez azért egy elég jó arány. Ugye ez az alap. Tehát, hogyha belegondolunk abban, hogy minden sejtszinten kezdődik a szervezetünkben, tehát ahhoz, hogy megfelelő felszívódás legyen a szervezetben, ahhoz az kell, hogy sejtszintű egészségünk legyen, és a sejtjeink jól működjenek, és a sejthártya áteresztő legyen, a méreganyagot ki tudja magából dolgozni, és a tápanyagokat be tudja fogadni. Tehát ahhoz, hogy a szervezetünkben, és sajnos mindannyiunk szervezetében fellépő állandó gyulladást, ami sejtszinten kezdődik, kezelni tudjuk, ahhoz a Laminine-ra van szükségünk. Ugye ez volt az első terméke a Linefarm cégnek, és én csak nagyon-nagyon egyszerűen szeretném elmondani, mert úgy gondolom, hogy az mindig célra vezetőbb, hogyha egy nagyon egyszerű megfogalmazásban hallja az ember. Tehát ugye, hogyha megnézzük a nevét, a Laminine, benne van a 9, a 9-es szám is, ami arra utal, hogy ezt a fantasztikus hatóanyagot, ezt a tyúktojás inkubációs folyamatának a 9. napján vonják ki belőle, amikor egy 1000-szer gyorsabb növekedést produkál, ekkor nyerik ki belőle azt a növekedési faktort, ami amúgy egyébként az emberi placentában is megtalálható, de csak ugye az állapotos nők placentájában. Gyakorlatilag 3 részből épül fel a Laminine. Ugye ez a növekedési faktor, amit a tojásból kivonnak, a növényi aminósavak, illetve a fehérjék. A Laminine működését is így próbálom nagyon egyszerűen elmagyarázni, ami úgy néz ki, hogy a szervezetben található őssejteket, amik ugye a mi szervezetünkben is megtalálhatók, és idősebb korban is megtalálhatók, azokat, ezeket az alvó állapotban lévő őssejteket, ez a növekedési faktor felébreszti. És úgy ébreszti föl, hogy mindjárt ott van nekik a reggeli, megkapják az aminósavat, és megkapják a fehérjéket, és tudnak működni. Tehát konkrétan ennyi, ilyen egyszerű. És mi történik ilyenkor? Visszaáll a szervezetnek az eredeti működése, illetve a sejtnek az eredeti működése, és beindul a szervezetnek az öngyógyító folyamata. Ezek után, hogyha szét fognak esni itt a puskán, hogyha tovább megyünk, akkor ugye mindjárt a következő táplálék kiegészítőnk az Omnia, amiről azt hiszem elég kevés szó esett mostanában. Próbáltam egy picit körbejárni úgy a témát, hogy erről is azért eleget beszéljünk. Az Omnia is egy fantasztikus hatóanyag kombináció. És a legfontosabb, amiről én majd hosszabban szeretnék beszélni, az maga a spirulina nevű alga, ami benne van ebben az étrendkiegészítőben.
Ugye ide fölírtam, hogy milyen hatásai vannak, támogatja a bőr oxidatív stressz elleni védekezését, erről majd az oxidatív stresszről később szeretnék beszélni, serkenti a kollagén termelést, egy szuper B-vitamin komplexet tartalmaz, és ugye magát ezt az algát és ásványi anyagokat is. Na most azért szeretnék az algáról külön beszélni, mert nem tudom, hogy tudjátok-e, de a spirulina alga bármilyen ismert élelmiszernél nagyobb, a tápértéke bármilyen ismert élelmiszernél nagyobb. Tehát konkrétan egy szuper élelmiszer, ami az űrhajósoknak az étrendjében is szerepel. Na most ilyen algát tartalmaz ez a készítmény, és hogyha valaki szétszedett már mondjuk egy ilyen omnia kapszulát, akkor láthatja, hogy egy ilyen nagyon szép zöld por van benne. És tegnap beszélgettünk Judittal, és hogyha megengedi, akkor most el fogom mondani, hogy ő például szokott belőle egy olyan turmixot készíteni, amikor 2 omnia kapszulát és banánt turmixol össze, növényi tejjel, igen, köszönöm. És akkor gyakorlatilag ez egy olyan napindító zöld koktél, amivel már nagyon sokat tettünk az egészségünkért. Jó, tehát hogy mit kell tudni még erről az algáról? Tehát ennek az algának, eleve magának az algának is a magas klorofil tartalma miatt kiváló bőrfiatalító hatása van, mert egy kiváló antioxidáns. Van egy nagyon jó méregtelenítő hatása, szintén a klorofilnak köszönhetően, ami a klorofilnak van egy ilyen úgynevezett kelátképző tulajdonsága, ami magához vonzza a nehéz fémeket, és nem engedi, hogy ezek a mérgező anyagok például a bőrben lerakódjanak. Akkor ezen kívül szintén ennek az algának van egy hihetetlen jó hidratáló képessége, ami a gazdag gamma-linolén-sav hatásának köszönhető, illetve van egy immunerit erősítő hatása is, amit a bélben fejt ki, ami szintén nagyon fontos ahhoz, hogy egészséges maradjon a bőrünk. Menjünk tovább, és akkor mindjárt itt van nekünk a Ramadan szérumunk. Amit elfelejtettem még az előbb mondani, de akkor gyorsan visszalépek egyet. Ugye elmondtam, hogy ásványi anyagokat is tartalmaz az omnia. Ezek a kalcium, a magnézium, a cink és a szelén, ugye, amik szintén nagyon-nagyon fontosak. És akkor menjünk tovább a Lamidal szérumra. Ugye ez az egyetlen olyan bőrápoló készítményünk, ami ezt az úgynevezett LOX enzimaktivátort tartalmazza, és gyakorlatilag újjáéleszti a teljes bőr struktúrát. Amikor fiatalok vagyunk, és a bőrünk egészséges, akkor ugye bőségesen rendelkezik kollagénnel, a szervezetünk folyamatosan termeli a kollagént, és a bőr az feszes, rugalmas, jó a tapintása, gyakorlatilag akkor mondjuk azt, hogy jó ránézni, majd kicsattan az egészségtől. És ahogy ugye haladunk előre a korba, és már hosszabb ideje vagyunk fiatalok, akkor kezdjük észrevenni, hogy már a bőrünknek nem olyan a tartása, nem olyan a rugalmassága, veszít a nedvesség tartalmából, egy picit elkezd ráncosodni, és ugye egyre kevésbé vagyunk elégedettek, amikor belenézünk a tükörbe. Na most ezt a folyamatot sajnos nem lehet megállítani úgy, hogy különböző kollagén tartalmú krémeket kenjünk az arcunkra, bár el kell ismerni, hogy hihetetlen hatékonyan működik a reklámipar, de sajnos el kell segítsek mindenkit, hogy a kollagén nem fog felszívódni az arcbőrünkön keresztül. Tehát ezt egyetlen egy módon tudjuk kijavítani, illetve tudjuk egy picit az idő múlását lassítani, és az idő kerekét úgymond akár visszafordítani, hogyha a szervezetünket arra ösztönözzük, hogy több kollagént termeljen. Mert hogyha több kollagént termel, akkor elkezd újra a kollagénrostok elkezdenek megerősödni, ennek a LOX szérumnak, vagy enzimaktivátornak a segítségével a kollagénrostok összekapcsolódnak és megerősödnek, és a bőrünk elkezd újra kisimulni, és egy fiatalosabb, feszesebb kinézetet fogunk kapni. Ezt, aki kipróbálta már ezt a Lamidal Apex krémet, ez biztos, hogy tapasztalta. Tehát azt, hogy nagyon szépen kisimítja a ráncokat,
hihetetlen módon megemeli az egész arckontúrt, és sokkal-sokkal életteltelibb és szebb kinézete van tőle a bőrnek. Amik ugye benne vannak, megyek tovább, tehát hogy itt ugyanúgy tartalmazza ez is ezt a megtermékenyített madártojás kivonatot, ami egy ragyogássegítő összetevő, amiről majd később fogok beszélni, és vitaminokat, antioxidáns keverékeket, hidratáló keveréket és természetes szállítóközeket, ami azt jelenti, hogy olyan alapú a krém, annyira tiszta, hogy gyakorlatilag meg is ehetnénk, ezt szoktuk mondani, de inkább azt mondanám, hogy sebekre kenhetjük, nyálkahártyára kenhetjük. Egy saját tapasztalatot szeretnék most elmondani ezzel kapcsolatban, mert nekem a múlt héten volt szerencsém egy fogingyulladáshoz, és elkezdtem kezelni ezzel a Lamidel szérummal, egy kis kültisztító pálcikára tettem belőle, és az ínnyemet kentem vele este reggel fogmosás után, és el kell, hogy mondjam, hogy hihetetlen jól visszahúzódott, és már most egyáltalán nem fáj. És ezt azt hiszem, hogy 3 nap alatt sikerült elérni, ugye akkor beszéltünk, tehát ez most ugye a 3. nap, úgyhogy tényleg fantasztikus, hogy mi mindenre használható. Nagyon sok mindenre kipróbáltuk már, égésre például, égésre akár kombinálva a Cellergy készülékkel, és mindenféle sebgyógyításra, apró porzsolásoknak a gyógyítására, és természetesen nagyobb problémákra is. Tehát nem csak arra jó, hogy az arcunkra kenve szépek legyünk tőle. Ugye ez egy szérum, hogyha valaki ismeri, akkor tudja, hogy ez egy nagyon lágy, inkább egy vizes alapú szérum, ami nagyon gyorsan felszívódik a bőrbe, és nem hagy maga után zsíros vagy ravacsos érzést. Ugyanúgy lehet használni utána a saját hidratálókrémünket, vagy bőrtáplálókrémünket éjszakára. Ez az alapot adja meg ahhoz, hogy a bőrünk megkapjon minden olyan szükséges hozzávalót, amitől újra egészséges tud lenni. Egy pici magyarázatot szeretnék még itt, hogyha tovább megyek. Ugye beszéltem én erről a LOX enzimről. Egy picit csináltam egy ilyen szlájdot is ehhez, mert ugye nagyon fontos, hogy értsük is, hogy miről beszélünk. Ez a lizél-oxidáz enzim, ez felelős azért, hogy a kisebb kollagén szálak hozzákapcsolódjanak az erősebb, hosszabb szálakhoz, és ezáltal a bőr szerkezete ismét rugalmasabb és erősebb legyen. Akkor ugye beszéltem erről az oxidatív stresszről, ami a szabadgyökök és az antioxidánsok arányának a megbomlását jelenti a szervezetben. Mert ugye mégis azok a szabadgyökök. A szabadgyökök azok gyakorlatilag folyamatosan jelen vannak a szervezetünkben. Úgy kell őket elképzelni, mint próbálom nagyon egyszerűen elmagyarázni. Tehát ők olyan kis gonosz idézőjelben részecskék, amik egy instabil ilyen elektron szerkezettel, egy párosítatlan elektron szerkezettel rendelkeznek, és ez azt jelenti, hogy a külső héjukon nekik mindig van egy hiány, és ezt az elektront, ezt ők akárhonnan meg akarják szerezni az összes többi sejtől akár, ezért ők megtámadnak különböző sejteket elég erőszakos módon, és mindent megtesznek azért, hogy megszerezzék ezt az elektront, és így okoznak különböző károkat a környező sejtekben. Normális esetben a szervezetünk ugye antioxidánsokat is termel, ami nagyon fontos, és ők, ezek az antioxidánsok, ezek jönnek, ezek önkéntesen azt mondják, hogy tessék, itt van neked ez a kis elektron, nyugodjál meg, és ne csináljál semmi rendetlenséget. És hogyha ők jó arányban vannak, elnézést kérek az orvosoktól, próbálom úgy elmagyarázni, hogy érthető legyen. Hogyha ők megfelelő arányban vannak, az antioxidánsok és a szabadgyökök a szervezetben, akkor az ugye minden rendben van, de sajnos ez nincs így. Ugye egyre kevesebb antioxidáns van eleve a kórerőharadtában, meg a külső környezeti hatások, meg az egyéb olyan külső hatások eredményeképpen a szervezetben, mint amennyire szükséges, mint amennyi szükséges ahhoz, hogy közömbösíteni tudjuk a szabadgyököket, és ezért szükség van arra, hogy kívülről is bevigyünk ilyeneket a szervezetbe. Na most fölírtam ide, hogy milyen hatásai vannak az oxidatív stressznek,
ugye rombolja a sejtfalakat, felgyorsítja a sejtek üregedését, üregíti a bőrt, mind-mind az, amiről eddig beszéltem. De ugye krónikus gyulladásokat vált ki a szervezetben, szív- és érrendszeri betegségeknek a kialakulását elősegíti, minden. És hát ugye ott vannak, hogy mik az oxidatív stressznek az okai. Tehát gyakorlatilag minden. Tehát mind erősíti ugye ezt a hatást. Na most, hogyha ez ellen fel tudunk lépni a különböző készítményeinkhez, például a Lamider Apex szérummal, akkor már ugye nagyon sokat tettünk a bőrünk egészségéért. Hogy egy picit közelebb hozzam ugye ezt az oxidatív stressznek az állapotát, nagyon gyakran érzékeljük egyébként, tehát olyankor is, amikor úgy tapintásra olyan érzékeny a bőrünk, amikor itt semmi sem jó, amikor fölkenjük a megszokott kozmetikumokat az arcunkra, és még az is csíp, vagy az is rosszul esik. Tehát olyankor a bőr szerkezetét kell először helyreállítani, ahhoz, hogy minden úgy menjen, mint ahogy addig volt. Hoztam egy pár terméktapasztalatot. Először is ugye az Omniáról szeretnénk beszélni. Az Omniából biztos sokan tudjátok, de mi ki is próbáltuk, hogy remek bőrápoló maszkot lehet készíteni. Az Omnia kapszulát szétszedjük, és azt a Lamider Apex-tel, hogyha összekeverjük, akkor lesz belőle egy ilyen szép zöld maszk. Erőteljesen érezni rajta az algának az illatát. Nagyon finom voltam most egyébként, tehát egy nagyon erős szaga van, inkább azt mondanám. Jó, de maradjunk ennél. És úgy csináltuk a kezelést, hogy először letisztítottuk az arcbőrt, utána egy 5 percig én a Celenergy készülékkel meglámpáztam, majd rákentem ezt a masszát, és egy 10 percig fent hagytuk. Egy Omnia kapszulához körülbelül 10 pumpányi kell a Lamider Apexből, és akkor kapunk egy ilyen kenhető állagú masszát. Ez szépen megszárad, a hatóanyagok felszívódnak belőle, és akkor 10 perc után tiszta vízzel lemostuk. Na most 2 darab képet hoztam, és azért elnézést kérek, az előtte fotót elszúrtam, de higgyétek el nekem, egy nagyon fakó és fáradt bőre volt a hölgynek, akin kipróbáltuk, és ami elsőre nagyon szembetűnő volt, az az volt, hogy sokkal-sokkal egészségesebb lett az arcszíne, kapott egy kis színt az arca, és utána, amit ő elmondott, az meg az volt, hogy sokkal finomabb a tapintása, sokkal rugalmasabb, fényesebb, tehát egy nagyon-nagyon szép textúrát kaptunk. Aztán itt a Lamider Apex szérum, az ott az én szemem. Nem akarok vele dicsekedni. Hát ott azért úgy látszik ott a szemhéjamon, hogy vannak bajok. És ott van fönt a dátum, hogy 7. hó és 9. hó, és én használtam úgy ugye ezt a szérumot, hogy nem csak az arcomat, hanem a szemhéjamat is kentem vele, és hát szerintem elég jól látszik a hatása. Ugye? Na, és akkor itt az utolsó, kiállok a képről, nem tudom mennyire vagyok útba, vagy hogy mindenki látja-e. Itt a Lamider Apex szérumot használtuk a Celenergy Wellness készülékkel. Az unokaöcsémnek a válla látszik ott a fotókon, sikerült olyan szinten leégnie a napon, hogy konkrétan egy ilyen fél diónyi hólyag volt a vállán. És ezt a részt kenegettük a Lamider Apex-el, illetve lámpáztam is. És amit az alsó képen lehet látni, az 2 nap után így nézett ki, nem is szerintem az a másnapi volt. Tehát gyakorlatilag nagyon rövid, nem 2 nap után, tehát nagyon hamar szépen elkezdett lelapulni, és ami a nagyon nagy dolog, hogy nem maradt semmi nyoma. Tehát, hogy hiába égett le tényleg ilyen brutális módon a válla, nem maradt semmi látható nyoma. Azt kell tudni róla, hogy ő eleve egy nagyon-nagyon-nagyon fehér bőrű valaki, tehát nála még fokozottabb kockázatot jelent az, amikor ugye leég a napon, és biztos tapasztaltátok már többen, hogy ezért egy ilyen erőteljesebb napégés után maradnak pöttyök, foltok a bőrön, és nem maradt. Tehát
Tehát, hogy én úgy gondolom, hogy azért ez elég erősen bizonyítja azt, hogy a Lamidermapex szérum mire képes. És akkor tovább lépnék, mert hogy még fokozni tudjuk az élvezeteket. Itt a következő képen már az új Lamidermapex szérumot szeretném bemutatni nektek, ami megérkezett. Amit tudni kell róla, hogy ugye szintén sejtszinten ápol, illetve ahhoz, hogy ez létrejöhessen, már a mesterséges intelligencia segítségét is kérték, illetve őt is bevonták a megalkotásába. Mit tud ez a szérum? Hát ugye mindent, amit eddig elmondtam, plusz. Ugye ez egy olyan szérum lett, ami alkalmazkodik a viselője bőréhez. Vagyis felismeri azt, hogy éppen mire van szüksége. Tehát amikor éppen száraz a bőr, akkor ő arra koncentrál, amikor éppen a hidratáció szükséges, akkor arra koncentrál. Tehát egy egészen különleges megoldás, mondhatjuk azt, hogy lett egy intelligens bőrápoló krémünk. Úgyis minden intelligens már körülöttünk, most már krémünk is van belőle. Így néz ki, ugye ugyanúgy lehet majd kapni a nagy és a kisebb, tehát a 15 és az 50 ml-es kiszerelését, és akkor, hogy mik vannak benne. Ugye szintén megtalálható benne ugyanaz a bioaktív növekedési faktor, amit eddig is ismertünk már, úgyhogy ezen én tovább lépnék. A következő nagyon fontos összetevő az igazából ez a niacinamid. Szerintem elírtam. Namid, igen, kimaradt egy növetű. Niacinamid, de jó, oké. Jó, oké. Tehát mi ez a niacinamid? Ez igazából mondhatnám úgy, hogy a kozmetikában most ez egy nagyon felkapott összetevő, ez tulajdonképpen a B3 vitaminnak a fancy neve most a kozmetikában. Egy nagyon sokat kutatott és bizonyítottan nagyon jó hatásokkal rendelkező hozzátevő, gyakorlatilag nem hiányozhat semmilyen olyan készítményből, ami most a kozmetikai piacon ezt az anti-aging hullámot meglovagolja. Azt kell tudni róla, hogy ez egy vízben oldódó összetevő, ami biztosítja azt, hogy egy nagyon könnyű, ilyen egészen finom állagot lehessen elérni, annak ellenére, hogy a hatóanyagok azért koncentrált mennyiségben vannak benne. Alkalmazkodik a bőrtípushoz, ugyanúgy használható zsíros, kombinált és száraz bőrre is. Emiatt kiválóan alkalmas a ráncoknak a kisimítására, nagyon szépen fokozza ő is a kollagén termelést, illetve halványítja a pigmentfoltokat, és gyulladás csökkentő hatása révén még a pattanásos bőrre is nagyon-nagyon hatásos. A következő összetevőnk ez a bakucsiol. Erről is biztos sokan hallottatok már. A bakucsiol tulajdonképpen a retinolnak a növényi alternatívája, amit azért szeretünk nagyon, mert sokkal gyengédebb a bőrhöz, mint a retinol. Ugye eddig is a krémeknek, a rásztalanító krémeknek a nagy része tartalmazott retinolt. A retinol viszont egy állati hatóanyag, és nagyon sok esetben érzékenységet okozott, illetve előfordult sokszor az is, hogyha az ember ilyen retinolos krémet használt, ami valóban tartalmazta a retinolt, akkor érezhetően volt egy ilyen kis csípő, szurkáló érzés az arcon, amikor fölkente. Előfordulhat a retinoltól akár bőrpirosodás, vagy az, hogy tényleg az ember nem érzi magát komfortosan mondjuk ilyen retinol tartalmú krémek használatával. Ugyanakkor ez a bakucsiol, ez mi növényi hatóanyagként antiallergén és teljesen gyengéden ápolja a bőrt, ugyanazt tudja, vagy akár még többet, mint a retinol. Ugyanazokat elmondhatnám róla gyakorlatilag, mint a niacinamidról, tehát szintén javítja a bőrtónust, halványítja a foltokat, segíti a kollagénképződést, gyulladás csökkentő, nyugtató hatása van a bőrön. Tehát ez is egy nagyon-nagyon különleges
mesterséges összetevője a krémnek. Fejlett hidratálást fokozó összetevők, erről annyit tudok elmondani, mert ugye többet mi sem tudunk róla, hogy ezek olyan a mesterséges intelligencia által feljavított összetevők, amik folyamatosan hidratáltan tartják a bőrt, ez állandóan puha marad, és nyilván hordozóanyagként, ugye az előzőeknek a hordozóanyagként funkcionálnak, és ezen kívül még C-vitamin származékok vannak ebben a szérumban, sokkal-sokkal erősebbek, mint amik az eredetiben, de erre majd még mindjárt a következő szlájdon kitérek, és kollagén termelést fokozó peptidek. Erről még később beszélni fogok, úgyhogy most tovább lépek. Összehasonlítottam a Lamidermapexet, az új Lamidermapex-el. Ugye az előzőek, tehát amit már ismerünk, arról tudjuk, hogy gyengébb antioxidánsokat tartalmaz. Itt a gyengébbet nem félreértendő, tehát antioxidánsokat tartalmaz, növényből, bogyós gyümölcsökből kivont elsősorban növényi antioxidánsokat, amik ugye semlegesítik a szabadgyököknek a 70%-át. Az új Lamidermapexben viszont olyan C-vitaminból kivont antioxidánsokat alkalmaznak, ami a szabadgyököknek akár a 90%-át tudja semlegesíteni. A hidratáló összetevők, itt ugye a régi krémünkben 10%-kal növelték a bőrnedvesség tartalmát, az új krémben ez akár 50%-kal tudja növelni a bőrnedvesség tartalmát. Kaptunk egy ilyen kis bőranalizátort, beszélhetek róla? Igen, köszönöm. Tehát egy pici szerkezetet, ami itt van a Juditnál, ki lehet vele próbálni, hogy be tudja mérni a bőrnek a nedvességtartalmát, és ki is jelzi azt a nedvességtartalmat, és hogyha bekenjük az új Lamidermapex-el, amiből kaptunk is egy nagyon szépet, itt van az asztalon, ez a kis kék zacskós csoda, ebben van az új Lamidermapex-ünk. Tehát, hogyha bekenjük a bőrt, és utána újra visszamérünk egyet, akkor csalhatatlanul kimutatja a szerkezet, hogy valóban növekedett a bőr nedvességtartalma. Nos, ott tartottunk, hogy összehasonlítottuk hogy az eddigi Lamidermapexünket és az új Lamidermapexet, és addig jutottunk el, hogy 50%-kal tudja növelni a bőr nedvességtartalmát, és ezt majd ezzel a kis kütyűvel, ami nekünk van, majd le is tudjuk mérni, és akinek van kedve, az ki is próbálhatja. Most itt ebben a kis szünetben volt rá lehetőség, aki ide jött előre. Itt van az asztalon az új Lamidermapexünk, ki is van bontva. Tehát, hogyha valaki szeretné kipróbálni, mondjuk, hogy egy pumpával nyom a kézfejére, és az belesimítja az egyikbe, és utána összehasonlítja majd az egyiket másikat, akkor azonnal lehet érezni egyébként a különbséget. Érdemes kipróbálni. Maga a krém is illetve a szérum is egy picit sűrűbb, mint az eddigi volt. Úgyhogy én azt javaslom mindenkinek, hogy nyugodtan bátran jöjjön ide és próbálja ki. Érdemes lesz. Jó, és akkor ugye a növekedési faktorokról beszéltünk, tehát hogy azt tartalmazza mind a két krém az öregedésgátló hatás érdekében, illetve a régi krémünk nem tartalmaz további kollagén növelő összetevőket, viszont az újba, mint említettem, ez a bakucsiol és a niacinamid segítik a kollagén termelését a bőrnek, tehát hogy fokozzák a kollagén termelést. Amiről még beszélni szeretnék, ugye itt az új krémnél azt írtam föl, hogy növekedési faktorok a hatékonyságát peptidekkel fokozza. Ugye mik is ezek a peptidek, mert sokat szoktunk beszélni. Ezt is próbálom valahogy nagyon egyszerűen megfogalmazni. Ugye a szervezetünkben hosszabb, rövidebb fehérjeláncok vannak, amik ugye többek között ugye a bőr szerkezetében fontos fehérjéket biztosítják, és igazából nagyon egyszerűen a peptideket úgy tudnám elmagyarázni, hogy ezekből a hosszabb fehérje szálakból leszakadnak ilyen pici, apróbb fehérje részecskék. És ezek igazából ilyen jelző szerepet látnak el a szervezetben, mert ugye ezeket a fehérjéket, kollagéneket, ezeket folyamatosan termeli a szervezetünk, csak hát nyilván az idő előre haladtával egyre kisebb mennyiségben. És amikor leszakadnak ezek a kis fehérje részecskék, ezek a peptidek,
akkor a szervezetünk felismeri azt, hogy hoppá, itt elindult egy bomlási folyamat, ideje nekiállni, újat termelni. Na most ezeket a peptideket a kozmetikában ugye felismerték, hogy jó lenne pluszba bejuttatni a szervezetbe, és ezért bejuttatnak olyan részecskéket a szervezetbe, ami szintén ilyen, ezek a peptidek, amik szintén azt a választ váltják ki a szervezet részéről, hogy hoppá, megint elkezdett valami bomlani, és ezért újra kéne termelni. Vagyis plusz mennyiségben kezdi el termelni mondjuk a kollagén. És ugye azt már megbeszéltük, hogy ez a kollagén, az elasztin, ezek nagyon-nagyon fontos összetevők a bőrben, mert ugye ezek adják a tartását, a rugalmasságát, mondhatnám, hogy ugyanolyan fontos, mint a sátorban a sátorrúd, mert anélkül ugye nincs tartása. Tehát, hogy nekünk szükségünk van arra, hogy ez folyamatosan megfelelő mennyiségben legyen a bőrbe, ahhoz, hogy az tényleg valóban szép legyen, és egészséges legyen, rugalmas legyen, tartása legyen. És akkor már most sok minden nincsen hátra, annyi, hogy hol tudjuk, és mikor tudjuk ezt megvásárolni. Na most a rossz hír az, hogy hivatalosan 2025. februárjában kerül ez a piacra. A jó hír, az árát is ide felraktam, ugye a 15 millis 49 euró, és 119 euróba kerül az 50 millis, de ugye eleve van nekünk itt egy, amit ki lehet próbálni, illetve egy olyan lehetőséget kaptunk most, hogy kimondottan nekünk össze lettek állítva most új csomagok, amiben belekerült az új Lamiderm Apex szérum, és hihetetlen kedvező áron megvásárolható két olyan csomag is van, az egyik lámpástól, a másik lámpa nélkül, ami megvásárolható most, nem tudom egészen pontosan, hogy meddig, ezt majd a Judit el fogja mondani, remélem, de... Igen, de volt róla szó, hogy esetleg lehet, hogy tovább is, de hétfő évfélig akkor elvileg ezek megvásárolhatók, de ezt meghagynám a Juditnak, hogy majd ezeket a csomagokat ő elmondja, hogy mégis mit tartalmaz, mert rendkívül jó összetétel, és rendkívül jó az árérték aránya is. És akkor még két meglepetésről szeretnék beszélni, ami egy kicsit ugye később várható, de 2025-ben még két új termékkel fog bővülni a kínálat, ami egy hidratáló krém, amit azt hiszem elmondhatom, hogy nagyon régen várunk, tehát amit majd kombinálva tudunk használni ezzel a szérummal, illetve egy hidratáló arcpermet, amit ilyen nemes egyszerűséggel katalizáló könyvnek hívnak, jelentsen akármit is. Ezt a két terméket tervezik még bevezetni, úgyhogy erről többet sajnos nem tudok elmondani, az se, hogy pontosan mikor várható, valószínűleg 2025 harmadik negyedévében. Azt akartam mondani, hogy második fél éve után, tehát harmadik negyedév, nem? Második és harmadik, hát akkor a fél évben majdnem jók voltunk. Oké. És akkor ezt már elmondtam. Tehát lesz egy tesztünk, és én fogom kijavítani, és szigorú leszek és igazságtalan, és mindenkinek sok sikert kívánok hozzá, nem lesznek benne nehéz kérdések, és akkor utána valamikor majd megejtjük a sorsolást is a szuper ajándékokért. És köszönöm szépen a figyelmet!